Rapptől is olyan embereket szeretnék várni a színpadra, akik tényleg tudnak rappelni. Tudsz rappelni? Akkor gyere fel a színpadra, az első úriemberek, nagy tapsot, szia! People Team Rap Jam a fiatalokkal. Mindenki itt van, aki számít. Egy kis tapsal elkezdjük őket. Én kezdem el, azt mondom, hogy mindenki itt van, aki számít. Mindenki figyeli, hogy mit mond a másik, nálunk mindenkinek van hely a színpadon. Hát gyerünk, szabad a mikrofon. Mindenki itt van, aki számít. Mindenki figyeli, hogy mit mond a másik, nálunk mindenkinek van hely a színpadon. Hé, Macsi! Kied a mikrofon! Szeretnék kérni Macsinak egy hatalmas lelkesi mozgással! Figyelj, figyelj, kied a pálya! Gyerünk, halljak, gyerünk! Mit fogsz rappelni? Jó, azt rappeljél valamit! Egy, két, és... Azt nem lehet. Nem lehet. Akkor Matyi, kicsit gondolkozzál meg, és ki a következő? Itt egyben az úr. Akinek még nem tud, akkor faknodő lesz. Ebből faknodő lesz. Tessék, nem hallom a biztatást! Jó, figyelj, beszámolok, és akkor onnantól tiéd a fej. Gyerünk! Egy, két, és... 15 évesen álmodtam, hogy egyszer megfelelően és felének a csöppel. Lecsörögtél úra, a számon hallottak, de holnap ülni kell előre kácsba. Gyerünk tovább, tovább, tovább! Még hangosan! Akarjuk még hallani? Persze, hogy akarjuk. 15 évesen álmodtam, hogy egyszer feleszülöttem és felének csöppel. Lecsörögtél úra, a számon hallottak, de holnap ülni kell előre kácsba. Gyönyörű volt, gyönyörű volt! Köszönjük szépen! És akkor már is itt van egy belga Egy igazi belga! Egy, két, és... Kocsiba be, ablakod le, könyvököd ki, kedvedben be. Nagy király, a hangerő, mellettel a szörnyelő. Túláztatom a gépet, a mutatom ki van, és az összesre újra a milyen. Csak annyit mondok, hogy megvan a 300-ban, a 3 felhangban, a rendőrő. Na, filmszakadás! Egyelőre ennyi, kapcsoljuk meg ezt is! És akkor a következő jelentkező. De gyerünk, Exhibit! Egy kis biztatást kapnak a fiatalokat! Olyan félék! Várja, segíts meg, beszámolok! Gyerünk, egy, két, és... Back to mine, we stay on grind, we build this factory, how we stay on grind until we die, and wait for more, cause we don't enough. Ain't my fault, cause we have been it, and you did this shit. Ennyi! Matyi, te jössz, Matyi. Matyi, te jössz! Mindenki akar hallani! Akarjuk Matyit hallani? Persze, hogy akarjuk! Matyi bármit rappelhet! Énekelhet LL Juniortól is bármit! Akár Lolát is tőlem! De talán még Fresh-t is énekelhetsz! Hozzam felé az út veszélyes, de csak a talaj és vár az édes. Feleségem sodrófjába, de mit törődik férje sorsjába? Bukk egy kucka, meg egy hang, lenni egy kucka. Bam! Éppen vagyok, egy kicsit részeg vagyok, de minden jó, és ez a lényeg. Tisztaság is egyszerűen, előtte táblás, és aki nagyok. Mögöttük egy gödörén, mert belehúg nyírkos, mély és még fiasít, vett emberi körökben az drága kincs. Ráülök egy homok halomra, és halomra. tessék, nem hallok! Gyerünk, Matyi! Lálálé! Veszélyes! Gyönyörű, tapsoljuk meg Matyit is!
hallja mindenkitől. Mindenki itt van, aki számít. Mindenki figyeli, hogy mit mond a másik nálunk. Mindenkinek van helye a színpadon. Hát gyerünk! Szabad a És akkor percet látjuk, mindenki itt van, aki számít. Mindenki figyeli, hogy mit mond a másik nálunk. Mindenkinek van helye a színpadon. Hát gyerünk! Szabad a mikrofon, szabad a mikrofon, szabad a mikrofon, szabad a... Ja, hey jó! Egy kis táncot kérni szépen még a táncolnak! Ja! Hát ennyi lett volna egy nagy taps még egyszer a őket a bönkét jelentkezőnek. Hova tűnt a hölgy? Hova tűnt a hölgyünk? Hova tűnt Damon Hill? Gyere vissza! Ő sincs meg. Most szavazni fogunk. Tudjátok, SMS-ben lehet küldeni. A fiús. Nagy taps még egyszer Exhibitnek és Kangalainek. Köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk. Emelték a mai műsort. Ez volt már az Önöknek a Geriből. Sziasztok, talán jó szórakozás, jó diszkót. Sziasztok! Sziasztok!